elfelejtettük mondani, hogy egy borkóstoláson vagyunk most a milyen pincébe? Budányi János pincébe, ami nagyon nagy, én majdnem elveszlődtem benne. Még a villanyt is leoltották, hogy nehogy visszataláljak. De végül is csak nagyon finom ez a bor. Ez milyen bor? Késői születelésű furmin, ez egy édes bor. Ezt majdnem hagyják, hogy megfagyja, ugye? A színe is másabb. Így van, sötétebb. Cukortartalma gyaputó és asszúbornak felel meg. Ezt 2003-ban kezdtük el készíteni, és annyira felvette a piacon érdeklődtek iránt, hogy minden évben próbálom most már csinálni kisebb-nagyobb sikerrel. És ez másfajta szőlőből van, mint az előbbi, vagy? Így van, az muskotáj volt, ez pedig furmin. Tehát 5 szőlőfajta van, tokágy, a sárga muskotáj, furmin, házlevelű, a zéta és a kövér szőlő. Tehát nálunk nincsen több, ez zárt borvidék, de nem osztunk be többet. És hányfajta boruk van? Borból több fajtánk van, azért mert például azt lehet készíteni furminból, házból, de lehet csinálnunk a furminból száraz furmintot, fédes furmintot, édes furmintot, a házból ugyanezeket, ez már 6 fajta, és mellette tudok csinálni 3-4-6 butolyos asszút, fordítás, máslást, asszúeszenciát, natureszenciát, tehát ahogy most felsoroltam, az 13 fajta, a muskotájot is lehet készíteni 100 és féleset, az már 15 fajta, sokat lehet készíteni, ezért még igazából nincs értelme behoznunk különböző fajtákat még többet. Igen. Azt tudja valaki, hány hordó van itt ebben a pincében? Hát tudjuk. Kíváncsiság. Körülbelül